tárgyalás az természetesen cirkusz volt, de ebben a cirkuszban azért én sok mindent megtapasztalhattam. Egyebek között azt, hogy a többi társam is hasonlóképpen magánzárkán volt, mint én. Egyebek között azt, hogy a magánzárka milyen iszonyú módon viseli meg az embereket. Mert ott a tárgyaláson, amikor a bíró szólított bennünket, ott némelyünk úgy jelent meg, hogy nem tudta, hogy mit cselekszik. Társam volt az illegális munkában is, aki megzavarodott. Őt csak két tárgyalási alkalomra hívták, mert teljesen beszámíthatatlan volt, és mikor mentem mellettem, zavaros szemekkel, és eszméletlen, szánalmas mozdulatokkal mutogatta a nyakát, hogy Jóska, megvan a nyakam, megvan a nyakam, megvan a nyakam. Én magamra vállaltam azokat az írásokat, amelyek megjelentek október 23-án, és Gimes Miklós, aki a lap főszerkesztője volt, ott a bíróság előtt halálos ítélettel a nyakában, meghazudtolt engem, mert mondta, hogy én rosszul emlékszem valamire, meg bennem az egyetemista gyereknek a dicsekvése van, amikor el akarom vállalni azokat a cikkeket, amelyeket ő írt a lapba. Az más dolog, hogy a bíróság elfogadta ezt, vagy nem, de olyan magatartás volt, amit egyszer nem lehet, nem is szabad jelzővel illetni. Az ember akkor már megkönnyülve, mert tárgyalásom van, azt az ítéletet, amit hoztak, azt nem fogta föl tragikusan. Egyszerűen szégyeltem magamat, amikor az ítélet hirdetésnél csak 3 esztendőt kaptam. Virág úr, ez a kis alacsony nyíkhaj ember, aki tele volt gyűlölettel, Virág úr, amikor meghozták az ítéletet, ott állt a folyosón, és valami eszméletlen bamba vigyorgás volt az arcán, és ott sorra mindegyikünknek, akiknek a kihallgató vizsgáló bírója volt, mindegyikünknek mondta, hogy ő nem tehet róla, bocsásson meg neki. Tisztelt Országgyűlés! A legfelsőbb bíróság népbírósági tanácsának Nagy Imre és társai ügyében hozott ítélete szigorú és igazságos volt. E per lefolyásával a magyar nép alapjában leszámolt azokkal a bűnösökkel, akik a nép nyakára zúdították 1956 évi ellenforradalmi fölkelést. Hétezer budapesti fiatal vonult fel a Népstadionban a béke és barátság sport ünnepén. Középiskolás lányok ritmikus tornája. Akkor már, azt hiszem 2 havonta, 3 havonta Vidovics Erzsi is jöhetett látogatni, és hát az utolsó látogatásán elmondta nekem, hogy már csak udvariasságból jött be. A kinti szerelmem, akit mennyasszonynak is képzeltem, az ott hagyott engem. '59 nyarán úgy jöttem ki a börtönből, hogy semmi öröm nem volt bennem. Én úgy álltam ott a börtön előtt, legalább egy fél órát, hogy meg se tudtam moccanni. Tudtam, azt a politikai tiszt elmondta nekem, hogy anyámat nem keresettem föl. Nárayba lakott Szombathely mellett, az hatásába esett. Én nem akartam fölkeresni azokat, akik engem bújtattak, akik barátaim voltak Budapesten, még a letartóztatásom előtt. Isten őriz, hogy bármilyen bajba keverjem őket. Egyszerűen fogalmam nem volt, hogy hova megyek. Felszálltam a villamosra, átjöttem Pestre, aztán sokáig ólálkodtam ott az egyetem körül. Senki nem volt már ott azok közül, akik ismertek engem a
tanulók közül egyetemen, mert a portán érdeklődtem. És aztán elmentem a kollégiumba. Hála Isten a kollégiumnak olyan igazgatója volt, nevét nem tudom, ne kérdezzétek, aki annak idején a 56-os forradalmi diákbizottságban is ment volt, és mikor megtudta, hogy én ott vagyok, akkor igen nagy örömmel fogadott, egyre kért nappal volt délután, hogy most menjek el, akárhova, üljek le a Dunapartra, majd ugye este 10 óra után jöjjek vissza, és akkor ad nekem szállást. Reggel, amikor el kellett jönni a Ménesi úttól, akkor lementem a Dunapartra, a Pesti oldalra leültem a lépcsőre, és egész este 10 óráig nem ettem, nem ittam, én semmit ott ültem. Csak úgy ültem, és csak úgy voltam ott a Dunaparton. És akkor visszavátszorodtam. És megnéztem, hogy a szemétkosárba maradt megint kenyérhaj, meg én kolbászhéj. Ebben semmi romantika nincsen. Abból értem. Az emberek, az ismerőseim, ha véletlen találkoztam velük az utcán, ők átmennek a túlsó oldalra. Vagy hirtelen a kirakat felé fordulnak, mert nem igen akartak ismerkedni. Aztán még ebben az időszakban, amikor már munka után jártam, akkor próbáltam valamilyen szállás után is járni, még munkám nem volt. Elmentem hallomáékhoz, akik bújtattak engem 56. decemberében. Meg elmentem máshova is, bújtattak engem. Aztán hol idegen, hol kedvesen tudomásomra adták, hogy nem szeretnék lányuk vagy fiúk érvényesülését kockáztatni. Az első hetekben én fölkerestek, és újra fölajánlották azt, hogy én mehetek valamelyik újsághoz, mert nagyon hiányoznak a jótól újságírók. De embernek nem kell minden áron valamilyen társadalmi pozíciót elérni. Az ember boldogságát, biztonságát nem az adja, ha polgári értelembe vett rangja van. Szóval ez ott bent a börtönbe tisztázódott előttem. Ott óhatatlanul egyedül voltál. Óhatatlanul szembe kellett nézni magaddal. Meg kellett kérdezni komolyan önmagadtól, hogy miért vagy a világon. Egyáltalán nem, mert miért születik a világra, és te, mint. Egy személy, miért vagy a világon. Szóval sok olyan törekvés, ami előtte mozgatta, formálta életemet, életutamat, sok olyan törekvés, nem hogy megkérdőjeleződött bennem, már bent a börtönben magánzárkán, hanem hogy fölössé tette magam. Szóval másféle értelme kezdett bontakozni az életnek. Minden létezőben és így minden emberben bent van az, hogy én a nedvesség és a fény arányos embertermészetű kettősége vagyok. Ebből következem, fölfelé is törekszem, de keresem a lenti, az anyatermészeti biztonságot is. Az ennek a megidézője az életfa, és nagyon-nagyon hangsúlyosan van jelen a fölső világjele. Most teremtő és teremtett együttműködő kettőssége a régi hitbe azt jelentette,
hogy a Teremtő Isten az nem kívül, hanem belül való. Hiszen karácsonykor, amikor éjféli mise után körbeálltuk az asztalt, akkor úgy kezdtük az imádságrendet, hogy begyűjt Jézus a házamba, házam közepébe megáll. Nem azt imádkoztunk, hogy a házunkba, az épített hajlékba, hanem a házamba. Bennem született meg Jézus, különben érvénytelen. Tavonta jelentkezni kellett a rendőrségen, bemutatni magamat, hogy meg vagyok, helyben vagyok, nagyon szemtelen, pimasz, ember magánéletére vonatkozó kérdésekkel nyaktatták ott az ember, főleg, ami kellemetlen volt, és minden nagy ünnep előtt, nem egyházi ünnepek előtt, hanem állami ünnepek előtt odajött egy úr, és rendszerint kimentünk a Dunapartra sétálni. Tehát az ünnepnek a vigiliáján, előestéjén már tettünk sétált, ugye este 11-ig fél 12-ig a Dunaparton, némelyik nagyon barátságos volt, és jókat beszélgettünk. Egy marcoli gyerekkori játszótársam, Magyar Laci volt az, aki ugyancsak találkoztam utcán, aztán megszánt 2-3 ebéd, vasárnapi ebéd, meg vacsora erején, és ő akkor már nős ember volt, és a megunt lányát azt átadta nekem, gondolom már, hogy aki a börtönből jött, ez a fajta szolgáltatás nagyon hiányzik. És a rendezetlen életű ember, meg más asszony személyére nem igen számíthat, nekem nagyon jó volt azzal a kurvával. Fiatal lány volt, főleg katonatisztekre, meg rendőrtisztekre volt specializálódva, és hát sokat segített, ő elmondta nekem, hogy hogyan tartanak számon. Szóval amikor a börtönbe kikerültem, utána is hogyan tartanak számon, és bizonyos vagyok benne, hogy ő segített abból, hogy később én el tudtam helyezkedni. Szóval éppen a magasrangú ügyfelei tettek arról, hogy én könnyebben elhelyezkedjek egy kis nyomdában, a Honvéd utcában. Igen, hamar a munkám miatt megbecsültek ott a nyomdában, amiatt viszont nem, hogy hetente jártak a rendőrök a nyomdavezetőnek a nyakára, és érdeklődtek felőlem. Szerettem a nyomdászmunkát. Azért is szerettem, mert az elején már a első helyen, ott a Honvéd utcában olyan nyomdászmunkát bíztak rám, amelyik kreatív, nélkül akszidenciát, meg kell tervezni levélpapírt, vagy meghívót meg kell tervezni, vagy prospektust meg kell tervezni. Akkor ez még nem grafikusoknak a dolga volt, hanem nyomdásznak a dolga volt, hogy megtervezze, és én szerettem csinálni. Az Erkel utcában, Vargyaséknál laktam, Erdélyből régen ide települt család voltak. Vargyasék befogadtak engem, én nagyon éreztem magam ott közöttük, családban voltam azzal együtt, hogy Poloska volt a helyiségben, én laktam. Ágyajáró, albérlő voltam egy másik társammal ennyi, és szembe laktak Bognári, feleségemnek a szülei, illetve hát feleségem meg a húgam. És amikor én kikönyökültem az ablakon, akkor rendszerint valamelyik lány is kikönyökült. Azért elkezdtünk szemezgetni, de nagyon rendezetlen volt a nőkkel való kapcsolatom. És ebben a rendezetlenségben volt, kapott szerepet aztán Eta egyre inkább. Vele által, a személy által kaptam meg a belépőt, a visszalépőt a világban. És elfogadott az a rendezetlen női kapcsolataimmal, elfogadott azzal együtt, hogy néha nem kicsit, nem nagyon részegen mentem oda föl hozzá, hogy nem volt biztos munkahelyem, tettek ide-oda, nem mondom.
és nincs igazi története. Szóval a vele való kapcsolatomnak nincs igazi története.